Szervusztok! Nagy szeretettel köszöntelek benneteket itt a Deák 17 Gyermek és Ifjúsági Művészeti Galériában, a Világjáró Gyerekek című programunkon. Ezúttal Izraelbe látogatunk, ebben pedig segítségünkre az Izraeli Kulturális Intézet munkatársai voltak. Ahogy az lenni szokott, először is egy országismertetőt láthattok egy tündéri kislány tolmácsolásában. Ebből megtudhatjátok, hogy melyek Izrael legszebb földrajzi helyszínei és leghíresebb városai. Fogadjátok szeretettel! Shalom! Shalom! Azaz héberül sziasztok! Én Vivi vagyok. Én pedig Juci. Az Izraeli Kulturális Intézetből jöttünk, hogy bemutassuk nektek ezt a nagyon szép országot, Izraelt. Izrael egy kis ország, amiben minden ott van. Sziasztok, Hilli vagyok. Ma Izraelről fogunk tanulni. Kezdjük! Ili. Ez a világ térképe. Itt van rajta Izrael. Izraelnek négy szomszédja van. Egyiptom, Jordánia, Libanon és Szíria. Izraelt több részre lehet osztani. A déli régió, amit Negevnek hívnak. Nem, Negev fővárosa, Beersheba. Van ott high-tech és tevék. A legdélebbi város, nyaralóváros, Eilat. Nagyon sok szálloda van ott. Imádom ott a tengert. Központi rész Gush Dannak hívják. Ott van Tel Aviv, a második legnagyobb város. Izrael gazdasági központja. Jehuda és Somron, nagyon gazdag történelemmel, és itt van Hebron, az ősapák városa. Az északi régió és Galil, zöld és virágzó. Metula, Izrael legészakibb városa. Haifa kikötőváros, a harmadik legnagyobb város. Ramat HaGolan, az otthonom. Gyönyörű kilátása a Kinyerettóra. Sok folyó és a vízesés. És persze a Hermon-hegy. Vőve a legfontosabb Jeruzsálem, Izrael szíve és lelke, a világ leghíresebb városa. És a világ leghíresebb városa, Jeruzsálem, Izrael fővárosa. Még Dávid király idejéből. Ott van a nyugati fal, a parlament és a bibliai állatkert. Majdnem 10 millió ember lakik Izraelben. Az egyetlen zsidó ország a világon. Itt van a földközi tenger, a Kinerettó, sok folyó és patak, egy havas hegy, olyan sivatagok, Negev és a judeai sivatag. Erdők, a jeruzsálemi erdő, a Kármel erdő. Az országunk sok mindent elért, sok területen szerint egyik legjobbnak a világon. Mezőgazdaságtól a high-techig. És miért hívják Izraelnek? Jákob ősapák miatt. Őt is Izraelnek hívták. Röviden, mindenünk megvan. Ajánlom, hogy utazd be az egész országot, közve figyelj tisztaságra. Most már tudod, hogy gyönyörű országunk van. Köszönöm, hogy megnézted. Szia! Ismeritek Hanna Zelda történetét a hanukkai melegfánkról? Ha nem, akkor mindenképpen nézzétek meg a következő videót. Ebből azt is megtanulhatjátok, hogy ha nagyon szeretnétek valamit, akkor ne várjatok másra, csináljátok meg magatok. De a végén az öröm, az ünnep legyen közös. Ó, Zelda Hanna, én szeretett feleségem, eljött a hanukai lakoma, és nekem hanukakor a lelkem arra vágyik, hogy ehessek egy kis édes, meleg fánkot. Jaj, Kálmár rabbi, drága öreg férjem, az én konyhámban nincs több liszt, kedves férjem, mit gondolsz, hogy csináljak neked fánkot, ha nincsen kéznél lisztem?
Így hát Kálmán rabbi összehúzta kabátját, felvette kalapját és befűzte bakancsát. Elsietett a piacra, és gyorsan vette egy zsák lisztet, majd hazavitte. Itt van a liszt, Zelda Hanna, drága feleségem, hogy fánkot süghess, mert nekem hanukakor a lelkem arra vágyik, hogy ehessek egy kis édes, meleg fánkot. Jaj, Kálmán rabbi, drága látos férjem, az én kunyhámban nincsen olaj. Kedves férjem, mit gondolsz? Hogy csináljak neked fánkot, ha még olajom sincsen? Így hát Kálmán rabbi ismét összehúzta kabátját, felvette kalapját és befűzte bakancsát. Elsietett a piacra, és gyorsan vett egy üveg olajat, majd hazavitte. Itt van az olaj, Zelda Hanna, drága feleségem, hogy fánkot süthess, mert nekem hanukakor a lelkem arra vágyik, hogy ehessek egy kis édes, meleg fánkot. Jaj, Kálmán rabbi, drága látos férjem, az én konyhámban nincs több cukor. Kedves férjem, mit gondolsz, hogy csináljak neked fánkot, ha még cukrom sincsen? Így hát Kálmán rabbi fáradtan és bánatosan, fánkról álmodva befűzte bakancsát. Egyre éhesebb, de visszament a piacra ismét, cukrot vásárolt, majd azt is hazavitte. Itt van a cukor, Zelda Hanna, szeretett feleségem, hogy fánkot süthess, mert nekem hanukakor a lelkem arra vágyik, hogy ehessek egy kis édes, meleg fánkot. Jaj, Kálmán rabbi, drága látos férjem, halasszuk el a fánksütést inkább holnapra, hisz kedves férjem, mit gondolsz, hogy csináljak neked fánkot, ha már erőm sincsen? Így hát Kálmán rabbi leveszi bakancsát, kötényt húz, és feltűri az inge ujját. Meggyúrja a tésztát, önti csak, és önti. Így jár az, aki nevet, mert ő nevet a végén. Ó, Zelda Hanna, itt a reggel, nyisd ki a szemedet, van itt fánk, mert hanukakor a lelkünk arra vágyik, hogy ehessünk egy kis édes, meleg fánkot. Hoy Hanna Zelda ishti ha'ahuva, Chag ha'Hanukkah higi ya'uva, Uva Hanukkah nafshi mechashka lechol leviva, chama u'metuka. Hoy Rabbi Kalman ishi ha'yakar, etzli b'midbach, קמח לא נשאר בעלי היקר ואיך זה אוכל להכין לביבה בלי קמח בכלל קמח, קמח, מה בעיות? אז רבי קלמן שינס את מותניו חבש כובעו, נעל מגפיו השוק הדוהר, קונה הוא מהר סקמח לבן והביתה חוזר חנה זלדה הנה חנה זלדה אשתי האהובה הנה לך הקמח להכין לביבה כי בחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה אוי רבי קלמן אישי היקר אצלי במטבח שמן לא נותר בעלי היקר ואיך ייתכן להכין לביבה עם שמן לי אין שמן, שמן, מה בעיות שמן? שוב משנס רבי קלמן מותניו חובש כובעו ונועל מגפיו השוק הדוהר קונה הוא מהר קד שמן טהור והביתה חוזר חנה זלדה הנה חנה זלדה אשתי האהובה הנה לך השמן להכין לביבה כי בחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה אוי רבי קלמן אישי היקר אצלי במטבח לא נשאר סוכר בעלי היקר ואיך זה אפשר להכין לביבה בלי טיפת סוכר סוכר מה בעיות סוכר? עייף רבי קלמן נפשו עצובה נועל מגפיו וחושב על לביבה לשוק הוא חוזר רעב עוד יותר סוכר הוא קונה והביתה דוהר חנה זלדה
הנה חנה זלדה זוגתי האהובה, הנה הסוכר הכיני לביבה, כי בחנוכה נפשי היא מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, שמה נדחה על ביבות למחר, בעלי היקר, הן איך זה אפשר להכין לביבה כשהכוח נגמר. כוח? מה בעיות כוח? אז רבי קלמן חולץ מגפיו, לובש הוא סינר, מפשיל שרבוליו, בלש הבצק, יוצק ויוצק, צוחק אחרון רק מי שצוחק. לוקחים קצת קמח, היא קצת סוכר, היא קצת שמן וללוש, ללוש, העיקר ללוש. אוי, זה מתנפח. חנה זלדה, חנה זלדה! אוי, חנה זלדה, בוקר כבר בא, עיניי פיקחי, הנה לביבה. בחנו כאן נפשנו מחשקל לאכול לביבה חמה ומתוקה. A Deák 17 galériában a legnagyobb pandémia idején sem maradhat el a kézműveskedés. A következő összeállításban a múzeum pedagógusunknak a videóit láthatjátok. Ha ügyesen és jól figyeltek és jól követitek a kezét, akkor magatok is elkészíthetitek a gránátalma díszt, Jeruzsálem gyönyörű mozaikjainak egyikét, vagy az Izraelben élő puputevék bábfiguráit. Thank you.
Tudtátok, hogy nem csak a lányok haját szokták fonni, hanem a kalácsot is? A következőben egy nagyszerű receptet és annak elkészítési módját láthatjátok, ez pedig a bárhesz lesz, a zsidó konyhaművészetnek az egyik legtipikusabb étele, kenyere, ami tulajdonképpen egy kelt tésztából készült fonott kalács. Jó étvágyat hozzá! Köszönjük, hogy velünk voltatok! Lehitra ott! Köszönjük, hogy most is velünk tartottatok! Legközelebb már, remélhetőleg, élőben találkozunk. 2022-től ugyanis azt reméljük, hogy megtehetjük majd, hogy itt élőben, személyesen szervezzük, tervezzük a világjáró gyerekek programunkat. Majd tartsatok velünk ezeken is! Sziasztok!